Sziasztok! Következő videóban egy Razer Phantom K-Kip billentyűt szeretném bemutatni, meg átrakni egy Razer, mutatom, Black Widow V3 Mini Hyperspeed billentyűre. Hát én sem tudom, ez hogy fog működni. Nézzük meg, mi van a dobozba. Vannak mindenféle szerelékek, hát remélem ez nem kell, vagy ez nem tudom, ami más billentyűhez kell. Azt se tudom, miért van ennyiféle. Fogalmam nincs. Azt se tudom, melyik betű, nincs is ráírva. Meg felbontani se tudom egyelőre. Nem baj, nézzük meg, megpróbáljuk azért. Vagy a fenében nincs hozzá valami leírás. Nem adtak semmit. De, itt van leírás. Na szóval, az angol-amerikai billentyűzet. Ja, itt van a 65%-oshoz. Mi kell? Van hozzá valami kiszedő is. Ja, ott van. Azzal kell eltávolítani. Hogyha a shift az nem jó, az optikaira ez a két izé kell, a mechanikusra pedig ez a akármi. És így kell rárakni. Ennyi? Nagyjából. Na jó van. Akkor azt a kiszedőt kiszedjük. Azon gondolkozom, hogy kéne egy másik telefon. És akkor megpróbáljuk átvilágítani az aljánál. Hogy rájöjjünk, hogy melyik. Na szóval közben idehoztam egy másik telefont, ezzel fogom így világítani. Meg így háta mögé raktam a tetejét, hogy ne kelljen annyit vacakolni. És akkor így meg tudom mondani, hogy melyik billentyűzet milyen, hogyha így világítok. És akkor arra gondoltam, hogy oda is kéne visszarakni, onnan kiszedem a billentyűket. Szóval most az át fogom kiszedni. Hát ez elég macerás lesz. Nem baj, azért megpróbáljuk, hát hogy is volt? Hoppá! Hát ez letört. Na szóval arra gondoltam, hogy először egyesével kiszedem őket, hogy az összest, hogy egyesével, és akkor majd cserélgetem kifele. De ez elég hosszadalmas folyamat lesz, szóval lehet felgyorsítva fogom csinálni, és akkor úgy fogjátok látni a videót, még nem tudom. Így tudom megnézni, hogy átvilágítom egy telefonnal, mert amúgy nem látom. Na és akkor jövök majd vissza. Szerintem.
Na gyerekek, kész lett. Ilyen lett szerintem kurva jó, bár nincs teljes fényerőm. Csak a minimálison. Most nem akarom azt bekapcsolni a gépet. De szerintem nagyon király. Hát olyan 10-15 perc volt, hogy átrakjam, maradt is egy csomó, mert ez ilyen univerzális rézerekhez, mindenféle rézerhez jó. Azért is vannak hozzá ezek a különböző kiegészítők, hogy bármelyik, hát nem bármelyik, de majdnem mindre szerintem rá lehet rakni, és akkor maradtak is, mert a numerikus gombok, meg mit tudjam én, van még sokféle gomb, ami megmaradt. Hát közben ez is letört sajnos. De szerintem nagyon király, teljesen mat fekete. És akkor így meg, ha hozzáér az ember, akkor meg ott vannak a betűk, így jobban megtanul gépelni, de aki jól tud, annak amúgy csak kell. Nagyon ennyi lett volna ez a videó, tetszenek a videómnak, iratkozz fel a csatornámra, és lájkot, sziasztok!